I mean, they are not out, but they are kind of out. Okay, let me just do one more thing and find. Okay, I need to do the full screen. Un momento. Okay, Ron, 1 and 2 and. Recording in progress. Okay, looks like the Jó show's on estét the kívánok, road. úgy tűnik We have indulunk. the recording running. Elindult a And we're felvétel going to is. start talking. Glad Kezdhetjük. to be with you. Örülök, hogy This itt lehetek Wednesday. veletek. This Szerda is a van, fun time és to ez share csodálatos cutting idő, edge information amikor from docs around információt the world osztunk meg and mindenhonnan a how we világból. can interpret and take that information and help it better improve our quality of life. Ezek az információk We segítenek bennünket are az about a életminőségünk technology. javításában. We're Itt going van to ez a discuss technológiánk, applications of that technology ennek az as it applikációja. relates to how, again, we can improve our health and Ez is quality arról of szól, hogy life. hogyan tudjuk javítani az And the életminőségünket, first hogyan thing, járul az of course, we egészségünkhez need to hozzá. do Az első dolog, amit is tennünk share, kell, az az, hogy megosztom share our disclaimer. a nyilatkozatomat. Get the maintenance out of the way. That all the information that I Mindaz share az with információ, amit megosztok you veletek, has not been evaluated nem by került the az FDA FDA or any ellen, vagy regulatory bármilyen body, ellenőrző szervezet and it is not intended, ellenőrzése this alá, information is not intended to és ez az diagnose, információ nem treat, diagnosztizál, cure, kezel, gyógyít, or prevent vagy any megelőz illness or bármiféle disease. betegséget vagy fertőzést. I would like you to consider Szeretném, ha úgy this fognátok ezt information as fel, commentary. mint in my kommentár, opinion. vélemény. And know that the information is Ez az based információ on my personal experiences a and személyes research tapasztalataimon és and kutatásaimon my alapul, interpretations of current és science. az szerint, ahogy én a tudományt And I provide it látom. for educational and Oktatási és informational purposes információs only. célokkal osztom meg. The information that I share with you Az is not információ intended nem to be a szándékozik, substitute hogy for helyettesítse medical advice, bármiféle orvosi diagnosis, tanácsot, or diagnózist treatment, vagy kezelést. and never disregard professional medical Soha advice ne hagyjátok or figyelmen delay kívül az seeking orvosi treatment tanácsot, due to vagy information that I késlekedjetek share. az információi miatt I have made every kezelést effort keresni to az ensure orvosoktól. the accuracy of Tőlem the telhető information I share with legtöbbet you. megteszek, I assume hogy az no információ responsibilities pontos legyen, for errors, omissions, de and előfordulhatnak hibák. inaccuracies. Okay. Now that we have that out of the way, Hallotok engem, magyarok? I wanted to share with you. Let me get back here. I wanted to share with you Köszönöm. some general things. Először általános Did dolgokat any of szeretnék you have megosztani an veletek. opportunity to Volt-e lehetőségetek be a part of Dr. Cook's presentation Dr. this Cook morning? találkozóján It was at részt 10 venni? a.m. our time Ez here in Utah. a magyar idő So it was szerint 2 4 hours órával before ezelőtt this. volt, tehát And délután Dr. 6 Cook had órakor. sent out Dr. Cook an invitation to everybody. mindenkinek And I kiküldte a assume, meghívóját. of course, he's doing this in English and Ezt without angol nyelven interpreters. teszi, So those fordítás who nélkül. can speak English Tehát would be aki the tud angolul, candidates to want to listen to his meg tudja presentation. hallgatni. And the reason I'm even mentioning it, Amiért I ezt think he does a említem, great job nagyszerű in munkát explaining végez the Dr. Cook, technology. elmagyarázza a technológiát, And his topic today happened to be a mai témája on muscles. az izmokról szólt. And he had created a new Megalkotott egy új infoboost with new infobuszot, ingredients új összetevőkkel, that is related to amelyek how to improve arról muscle szólnak, growth. hogy az izom növekedést hogyan In tudjuk this segíteni, presentation, támogatni. he had, Ebben a I had turned my prezentációban, phone off here because it inkább keeps kikapcsolom a telefonomat, mert állandóan people csörög. getting messages from people. Ja, every üzeneteket so many küldenek. seconds. Okay. So, Tehát and he said something mondott valamit about Dr. Cook this new infoboost, and erről az új has a bunch of infoboostról, ingredients in there. rengeteg These are ingredients összetevőt that have been tartalmaz, known olyanokat, historically amelyek that's been used in the hosszú physical idők world során that have been effective in ismertek helping to build arról, hogy muscle. jótékony hatással And vannak his presentation fizikai formában az ember is izmai designed számára.
Olyan módon jött ez létre, hogy azonosítja azokat az összetevőket, amelyek a fizikai izomépítésben szerepet játszanak, és nagyon jól működnek. Hogyan lehetséges, hogy egy infoboost az energiainformációs formájában képes erre, meg tudja ezt tenni. Dr. Cook arra van ő kiképezve, tehát jogi szempontból is, hogy ezt megteheti. Én egy kicsit szabadabban beszélhetek, ők jobban kötik a jogszabályok. Én megteszem azt, hogy a következtetéseket levonom. A cégnak óvatosnak kell lenni ilyen tekintetben. Dr. Cook ezt az energetikai információs formulát ugye megalkotta. Hogyan tud ez segíteni abban, hogy az életminőségünket javítsa? Vagy akár az izmaink építésében hogyan tud segíteni. Ha megnézzünk idősebb embereket, de akár fiatalabbakat is, akik szeretnék meggátolni, hogy az izmaik leépüljenek. Mit lehet ilyenkor tenni? Az információ, ahogy létrejött ez az infoboost, nagyon jól működik, segítséget ad, hogy az is lehet, hogy kedvet teremt arra, hogy edzőterembe menjél, motivál. Igen, lehet, ez is lehetséges. De én másképp látom a dolgokat, mert amikor megnézzük bármelyik formulát, a formulák valójában az információs változatai annak a formulának, amiket a természetben megtalálunk. Ha például 10 összetevőt tartalmaz, és ezek mind gyógynövények, hát nem sikerült kicserélni, vagy kikapcsolni a telefon. Minden esetre információt nyerünk a fizikai világból is, de meg kell, hogy értsétek, hogy nincsen olyan, hogy fizikai világ. Csak a felfogásunk, ami fizikai. Rendben? Amikor belemélyedünk a kvantumfizikába, nem találunk fizikai dolgokat, csak olyan energiákat, amelyek olyan módon szerveződnek, hogy a program apparátusunkban megjelennek az 5 érzékszervben, a DNS-ünkben. Ez egy fizikai szerkezet. Információt nyerünk, olyan információt, amikor a szervezetünk például elfogyaszt egy ételt, és annak a tápanyagait beépíti. Mire ezek a tápanyagok eljutnak a sejtjeinkhez, a vége ennek az utazásnak a mitokondriumaink, ahol elégeztődik az energia. És eljut a mezőnkbe. Ez a személyes biomezőnk. Az is úgy működik. Úgy gondolom, hogy az előnye egy új infoboostnak az az, hogy ehhez akadály nélkül hozzájutunk. A fizikai világban, amiben élünk, lehet, hogy nem tudjuk ezt megkapni. Amire szükségünk van, drámai módon, nem biztos, hogy eljut
hozzánk. Itt van például ez az izom, infobus, itt vannak a természetes összetevők, azok az összetevők, amelyekről évszázadok óta tudjuk, hogy jól működnek ezen a területen, de hogyha nem érik el a végső céljukat, akkor nem tudnak segíteni. És miért nem érik el? Mert tele vagyunk toxinokkal. Az információ el kell, hogy jusson a sejtjeinkhez, a receptorainkhoz, a mitokondriumainkhoz. A legtöbb ember nek problémája van ezzel, tehát nem szívódik fel a tápanyag megfelelőképpen. Mikrobák működnek bennünk, bizonyos dolgok, enzimek, vitaminok, mikroorganizmusok, amelyek szerepet játszanak ebben a folyamatban. Miért is vannak problémáink? Az az életmód, amit jelenleg folytatunk a fizikai világban, egy csomó dologgal károsítva van. Amikor új infobusztot hozunk létre, adunk a szervezetünknek egy csodálatos lehetőséget, hogy hozzájusson azokhoz az összetevőkhöz, hogy eljusson a vég céljához azoknak az anyagoknak az információja. Ezért nagyszerű eszköz a limbikár, és ahogy én látom az összefüggéseket, ez valóban működik. Ez az egyik legnagyobb előnye. Motivál bennünket, ahogy Dr. Cook is mondta, ez is igaz. Úgy hiszem, hogy a legnagyobb képessége a technológiának az, hogy megkaphatjuk azokat a hiányzó összetevőket, azoknak az információját a fitokémiai anyagoknak, és ezek eljutnak a végső céljukhoz. Mielőtt belemerülnénk a témába, amit szeretnék csinálni, egy kérés, amit kaptam egy e-mailt egy tagunktól, aki most itt van a webináriumon. Ez egy nagyon jó kérés. Ezt is bevesszük a mai témánkba egy rövid időre. Mivel nagyon hasznos és segít nekünk. Miről is szól a mai témánk? Az egyik tagunk, aki kérdezte, amikor a limbikákról beszélünk, gyakran találkozok emberekkel, akik nem értik, hogy mi a különbség a fizikai dolgok és az információ között. Úgy érzem, hogy ez blokkolja őt abban, hogy a limbikákat válassza. Szeretnélek megkérni, hogy beszéljél erről a témáról. Akár a következő találkozón, hogyha lehetséges. Akiknek több ismeretük van, akik jobban látják a különbséget a rezonancia, a rezgés, információ, frekvencia között, ők sem biztos, hogy teljesen értik. Megtennéd, hogy beszélsz erről a következő találkozónkon? Rendben. Tehát volt egy kérés, van-e mód arra, hogy az egyik találkozónkon havonta egy ilyen témánk legyen, az a visszajelzés a tagoktól, a tapasztalatokról, akik a limbikárkot használják. Mások különböző országokban,
hogyan látják az előnyeit, és hogyan működik ez a különböző helyekről származó emberek számára. A technológiánk nem tudom, hogy megengedi-e ezt az interakciót, mármint hogy a jelenlegi formája annak, ahol a webinárium most vagyunk. Hogyha direktben Zoom prezentációt tartunk, akkor van ilyen lehetőség, de akkor ott nincsen fordítás. Egy ilyenfajta prezentációt több országban lehet megtenni, de akkor úgy, hogy legyen fordítás is. Azt mondja Kása, hogy ne aggódj, megcsináljuk. Szeretném látni, hogy is működhet ez. Ez valóban jó lenne, igen. Na, akkor visszamenni a kérdéshez. Nézzük meg egy kicsit az információt, a frekvenciákat. Hogyan lehet ezt elmagyarázni? Mi a különbség? Van egy... Van egy képem. Ez egy gép, ami már régóta megvan nekem. Nagyon hatékonyan működik. Alkalmanként használom. Van egy nagy könyvem az összes frekvenciáról, amely kapcsolatban áll az egészségügyi problémákkal. Például, ha baktériumfertőzésem van, vagy gombafertőzésem, vagy parazita, akkor megfelelő frekvenciát kell beállítani. Ez olyan, mint egy infoboost. Tehát azokat a frekvenciákat adja meg, amelyek arra a területre tudnak hatni. Mehet fél óráig, 15 percig, fél óráig. Nem tudjuk, hogy működik, de működik. Nem szabad túl sokáig folytatni a vele való kezelést, mert hogyha túltoljuk, akkor megbetegedhet. A szervezetnek nincsen elég képessége, hogy eltávolítsa azokat az elhalt részeket ezekből, tehát a mikotoxinokat, és ez problémát jelent, és megbetegedhet. Tehát nagyon oda kell figyelni. Ez egy frekvencia termés. Ez ugye rezgés bocsát ki, amelyek az életciklusát szakítják meg ezeknek a mikróbáknak. Ez frekvencia rezgés, ez nem információ. Az információ nem mindenhol található, a fizikai dolgokban is. De végül tehát a vége az, hogy minden energia. Az információ ehhez hozzá van kapcsolva. Hadd mondjak egy példát. Van egy nagy mikroszkópom, megvizsgálok valamit, akár egy szikla részét, vagy egy növény, és hogyha megyek egyre lejjebb molekula szintig, aztán atomokat nézem, amikor erre a szintre jutok, és még ennél is kisebbre, szubatomi rész vagy szintre, a célja az, hogy mi ennek az építőköve. Energia. Egyedi karakterisztikával, jellemvonásokkal. Bizonyos fitokémiai
anyagok vannak egy növényben is, ha részeire bontjuk, X számú proton, X számú neutron van ebben az energialabdában, különböző méretűek, különböző kombinációkban, mind vibrálnak, rezegnek, mozognak, és amikor egy másik részt, elektronok, az olyanok, mint the electron is kind of like, well, it's like the planets around our solar system. Okay? Mint a bolygók a naprendszerben. The planets around our solar system, they go around, right? Everything Ők keringenek. Macro level, everything's created the same way. Minden ugyanúgy épül fel. Az univerzum, minden kering. Mikroszinten, energetikailag, ez ugyanúgy van felépítve, ugyanúgy működik. Protonok, neutronok, különböző méretben, különböző vibrációval, a nukleusz kettő körül keringenek, különböző sebességgel, különböző méretűek, és ez minden egyedi energetikai új lenyomattal rendelkezik. Például a C-vitaminnak a csipkebogyó, az mindig egy bizonyos új lenyomata van, azoknak a dolgoknak a kombinációja, ami ott található. A mérete ezeknek az összetevőknek, milyen gyorsan működnek. Az intelligenciánk, az, akik mi vagyunk, tudja, ismeri ezt az egyedi új lenyomatot, és tudja, hogy ez a kombináció a C-vitamin, ami csipkebogyóból származik. A tudatalattink, amikor hangmintát adunk, ezt összehangolja, és a tudatalattink választja ki azt, amire szükségünk van. Ami a legjobb nekünk, azt választja ki. Prioritási sorrendet hoz létre, és akkor ott van az, amire nekünk szükségünk van leginkább. Nagyon gyorsan. Mert a tudatalattink nagyon okos. Amit szeretnék megosztani veletek, hogy válaszoljunk erre a kérdésre, mi a különbség a frekvencia és az információ között. Amikor információról beszélünk, és frekvenciáról, mi a különbség? Minden, ami mozog, és minden mozog, tehát bármi, ami mozog, hangot hoz létre, és a hang az frekvencia. És a frekvencia, és a hang nem utazik nagyon gyorsan a fényhez képest, vagy akár a gondolathoz képest, ami tényleg nagyon gyors. A frekvenciának van egy olyan értéke, hogy ugyanolyan módon, mint ez a frekvencia, ismert módon hatással van a mikroorganizmusokra, hogy azoknak az életciklusát megszakítja. Tehát mindenképpen egy fizikai eszköz, ez egy fizikai eszköz, de lehet telefon, számítógép, interneten keresztül. Tehát ilyen szempontból a kvantumvilágban nem tud megélni. Nagyon könnyen el lehet ezt érni. Az információ, ami egyedi, azaz energetikai új lenyomat, mint például a C-vitaminnál, ez az, amit az intelligenciánk felismer, és azt mondja, hogy hűha, ez az, amire nekem szükségem van ahhoz, hogy felújítsam, vagy megújítsam az
és rendbe hozzam az energia The mezőmet. frequency A that frekvencia, is made of ami vitamin C rosehip, a csipkebogyóból it's a származik, sound, ez egy but hang, that frequency de ez a frekvencia is not as unique nem annyira of a egyedi, fingerprint as the information that's mint az az contained in it. információ, I amit know this is a tartalmaz. hard subject to Tudom, hogy ez explain, nehéz téma, but hogy elmagyarázzam, information de az is saying információ that azt information, mondja, hogy that az signature, a energy signature is energia rosehip. lenyomat, The az a frequency csipkebogyó. is just A a frekvencia byproduct az of csak the egy vibration of those melléktermék components annak a making that sound. komponensnek, ami létrehozza azt a hangot. Now, and again, everything has a frequency. Mindennek van Providing you the frekvenciája. frequency Amikor is frekvenciát not the adunk, same as the az nem information ugyanaz, mint amikor of that. információját They're two kapjuk different meg things. annak. Frequency különböző is a dolog. byproduct. A Okay. frekvencia az egy And having value, melléktermék, but not van the neki whole értéke, value de nem a that teljes information értéke has van meg, mint on everything amivel that's az contained információ in rendelkezik, that molecular formula. ami molekuláris Okay. formában Frequency is just, létezik. like it says, it's the creation, it's a sound that's being created. Tehát ez It egy does hang, itself have ami the information létrejött. in. Okay. Az információ az it's a real difficult komplexebb. subject to try to Nagyon explain nehéz and ez a have téma, hogy people elmagyarázzuk, understand. hogy meg is értsék az emberek. I would like to add to this conversation a little bit Egy kicsit szeretnék ezzel a the way beszélgetéssel, how I explain, in a ahogy very, én very magyarázom, because nagyon you are egyszerű very, módon, scientific mert te nagyon tudományosan person. magyarázod. I would like to Szeretném explain this as shortly as ezt possible úgy elmagyarázni, from the very röviden, simple way egyszerűen, of two things, két two dologgal. subject. One Okay. could Az be egyik, love, and another could be when your favorite person is passing away or your favorite pet is passing away. My recent az egyik a experiences of szeretet, a másik, amikor my dog eltávozik egy passing away, szeretünk, and vagy as you can egy see, kedvenc állatunk. Oh, darn. I'm Ó, still really elment az affected by állatkám, és this. még mindig nagyon nagy hatással van rám. Nagyon nehezen It's élem not ezt meg. vitamin C, it's not a steak És ez on nem my a plate, it's not C-vitamin, hitting my head, nem it's Ron, not aki beszél róla, somebody on the street, nem valaki az utcán, crashing my car. It aki is a neki piece of ment az information autónak. Ez egy információ, that, yes, it has ami its azt mondja, hogy physical, igen, maybe appearance, both love and then az somebody's dead. szeretet, és valaki meghal. It's just an information that can Ez affect you. információ, ami Love hatással can van affect rád. you that you will have what we call A szerelem, butterflies szeretet, in your stomach. ugye érezhetsz Or olyat the a szerelem death of hatására, hogy somebody, csillagok vannak a or your gyomrodban, favorite pet can put, de amikor can elmegy make your egy heart szeretted, feel vagy like a it's kedvenc shrinking, állatod, and akkor you olyan, want to minthogyha cry the whole water from your body through your az eyes out. összes I was könnyedet el affected by akarod the sírni. death of my dog for Az quite a long time. nagyon sok ideig Badly. I was not able to function rossz volt, probably tehát almost nagyon 2 rossz volt months. nekem látni a kutyusomat. And this is me Nagyon speaking from that, szenvedtem ettől. simple way of Ez explaining egyszerű quantum, módja annak how a something kvantum invisible elmagyarázásának. can affect you Hogyan in tud two different hatni directions. két I különböző hope it helps irányból. also with Remélem those people that segít it's, azoknak az embereknek, hard to explain them, akik úgy érzik, what the hogy heck is nem that igazán quantum? értették, hogy Thank you. mi is az a kvantum. Well, it's really interesting. Nagyon It érdekes, just made me remember, of course, emlék, our pet just died recently. emlékeztet And a mi my kutyusunkra, wife has a very tender aki heart szintén nem about that régen loss and has the same ment el, emotions. és a feleségemnek is hasonló The érzelmei technology that voltak. I'm sharing with you A today, technológia, amiről beszélünk ma, on brain healing, okay, healing az toxic brain. agy gyógyítása. We had to jump into the difference Beleugrunk. between men and women in their brains Aha, and their tehát itt makeup. van egy különbség ám a férfi és a női Did you agy know között. that Tudtátok, women hogy a have a nőknek smaller brain, kisebb but agya van? the Na hát, smallness in the brain has a no impact on kicsisége intelligence. nincsen viszont hatással az in the intelligenciára. science. But A they tudomány have a szerint. larger, the part of the brain that Az addresses agy emotions, nagy they rész. are much more Viszont a női developed, if agy you will. Okay. jobban And so fejlett az women have are a emóciók, little az bit more érzelmek irányába. emotionally equipped and have a broader Tehát experience of emotions a than nőknek do az men. érzelmek nagyobb So I just want to teret bring that kapnak up az to you. But agyukban. getting back to
hogy visszamenjünk our main theme today we're going to be külön talking a about is fő témánkhoz, attack on humanity a in támadás the az healing the emberiség toxic ellen, brain. és They're two a different toxikus subjects. agygyógyítása. Ez két különböző téma, They're somewhat related, and I'm going to give Cliff bár Note azért kapcsolatban állnak version egymással. and have you refer to the end of my newsletter. A hírlevelem There is a végén presentation ott egy in great prezentáció detail nagyon on how részletesen this all works arról, in hogy terms hogy of is the működik ez toxic brain a and toxikus how agy, to identify és it hogyan lehet ezt and how to solve the azonosítani, problem. és hogyan lehet megoldani ezt a At the problémát. end of this experience Ennek a is végén, ennek a what kutatásnak I've a done végén, is amit harvested tettem, the physical a side, fizikai the oldal, biochemicals, a the fitokémiai, foods biokémiai and herbs rész is that található, have been az known ételek, to a help gyógynövények, in amelyek the segítenek healing of the a toxic brain. gyógyításában a Okay. toxikus agynak. And one of the things that Az I egyik do dolog, amit all the teszek time állandóan, is autophagy. az Fasting. autofágia, a böjtölés. And what autophagy És amit az fasting does autofágia, a to böjtölés tesz, improve azért, and hogy detoxify the fejlesszük, brain. tehát hogy So I'm segítsük going az to address agy that in more detail here in a minute. méregtelenítését. But Mindjárt going részletesebben to beszélek erről. how humanity is being attacked, De and hogy we is are, and as I've van ez a mentioned támadás on az more than one emberiség ellen? occasion, over the years, Az évek során I have come to the conclusion arra a that konklúzióra jutottam, it seems like hogy úgy there is tűnik, an organized hogy van effort egy to harm szervezett humanity. erőfeszítés az emberiség I ellen. could not put all the Nem connect all tudtam the az dots yet összes pontot in these összekötni early még, years, az összes but összefüggést everything I looked megvilágítani, at de appeared minden, amire meg to harm ránézek, humanity. I mean, arra whether utal, it's hogy in ez egy water, whether it's in our tervezett food dolog. chain, Mi van az whether it's in a our farming, vizeinkben, az chemicals that we're exposed élelmiszereinkben, to, the air milyen that we're breathing, kémiai anyagok it's all around us. jelenléte There are things érzékelhető. that Mindezek it a dolgok appears that there's an úgy organized tűnik, hogy effort van to egy harm us and szervezett make us sick and erőfeszítés not have us arra, live hogy a high quality megbetegítsenek of life. bennünket, és hogy rontsák And az is there any életminőségünket. motives by any organizations that would have that interest? Well, yeah, there are. Vannak szervezetek, We could look at Big amelyek Pharma. We mögött could look at vannak. our Igen, governments. igen. A Big Pharma, Because a it's not kormányok, in their best interest mert for az us to nem live a long az ő time. érdekeiket And if szolgálja, we're hogy mi sick, sokáig we éljünk. buy their products. Viszont, If hogyha we die betegek vagyunk, early, they vásároljuk don't az have ő to provide us termékeiket. the social benefits and things that we've actually earned and worked for. So És there's a lot of incentives there. sok pénzt Okay. fizetünk Well, I want you to know ezekért. something. Szeretném, I ha want you to know tudnátok that valamit. there's enough evidence now, Van and should elég be, evidencia, over the last nyilvánvalóság handful of years az elmúlt to néhány connect the évben, dots hogy and rájöjjünk az show the összefüggésekre, fact that amelyek azt a this tényt is an organized megmutatják, effort. This isn't a speculation anymore. hogy There ez már are a nem number of individuals, spekuláció. doctors, Vannak scientists, orvosok, kutatók, attorneys, tudósok, who have all jogászok, organized akik all over the world összeszerveződtek and mindenhol a have connected világon, those dots, és and they are rávilágítottak now ezekre az taking összefüggésekre, és against the lépéseket very groups tettek that are trying to azok harm ellen, humanity. a csoportok Okay. ellen, akik One az of these I wanted to share with you emberiségre is, káros hatással vannak. I'm trying to find. Próbálom Here he is here. megtalálni. His name is Dr. Rainer Fulmich. Now, Dr. Rainer Fulmich, Rainer Fulmich is he's a dual citizen of the United kettős States állampolgár, and az Germany. Egyesült Államok és He's an Németország állampolgára. And he has assembled Összegyűjtött a prestigious group of egy members csoportot of this rengeteg organization. tagból, They're áll, judges, they're attorneys, ügyészek, they're jogászok, doctors, orvosok, they're scientists, kutatók, and at the top of their field, they're the best in the akik a world. legjobbak a And területükön. they have now És focused most on arra fókuszálnak, accumulating the hogy actual facts, not összegyűjtsék speculation, azokat a but the tényeket, nem actual spekulációs and szinten, information that they need to make and amire present szükségük van, and hogy prosecute. And előálljanak. I
követtem ezt a folyamatot, és csodálatos munkát végeznek. A minap, nem biztos, hogy tudtok erről, de Új-Zélandban valami hasonló dolog történt. Ott is a Big Pharma, a kormány, és így tovább, ezek ellen szövetkeznek. A mi országunkban is, és különböző országokban most kezdődik ez a folyamat. Mert ezek a dolgok, ami a hirtelen halál szindróma, gyorsan, vagy gyakran előfordul. Régebben ez abszolút nem volt. A kutatásokat végzünk, a kutatók összefüggésbe hozták azzal a csodaoltással ezt a jelenséget. Akkor a kutatók nézzük, hogy hogyan is vélekednek, miért van az ott, mit fedeztek fel. Az egyik dolog, ami kijött ebből a beszélgetésből, szeretem ezt a zombimánia szót használni, mert az olyan figyelemfelkeltő. Orvosok mindenhol a világon a betegeiket megfigyelték, hogy megváltoztak az emberek, nem mutatnak érzelmeket. Természetesen itt láttátok az előadását, neki vannak érzelmei. De orvosok arról számolnak be, hogy az emberek, a betegek érzelmek nélkül mutatkoznak, mintha nem lennének érzelmeik. A kutatók szerint azt mondja, hogy nézzük, mi történik itt, milyen tények vannak mögött, és keressük meg a válaszokat. Mi a háttere ennek? Hogy rövidre fogjuk, arra jöttek rá, hogy az összetevők ezekben az oltásokban okoznak hát ilyen tüskefehérjék is vannak benne, tehát a tüskefehérje a szervezetben működésbe lép, elmegy a mikrokapillárisokba, mindenhol a szervezetben, főleg az agyban. És amit csinál, ilyen vérrögöket hoz létre. Ennek a mechanizmusa az, hogy léziót hoz létre a tüskefehérje a kapillárisokban. A testünk mechanizmusa túlélésre van berendezkedve. A koleszterinről a múlt héten beszéltünk, tehát ez is összefüggésben van ezzel. A kétféle protein van, a szervezetünk, tehát hogyha túl sok jut a mikrokapillárisokba, akkor az agyunk bizonyos részében eltűnnek az érzelmek. Tehát az érzelem központ nem működik, hogyha oda jutnak ezek a rossz hatások. Tehát óriási kutatók, nagy tudású szakemberek, köztük egy 68 éves, azt az információt küldte, amit küldtem a hírlevelem végén. Ez fel kell, hogy ébresztem bennünket. Ez történik most. Ez nem spekuláció. Szeretné
It's actually performing a lobotomy on people lobotómiát végeznek az embereken, hogy ne legyenek emberi lények, hogy ez szűnjön meg. Megölik azokat a sejteket az agyban, bizonyos területeken, amelyek hatással vannak, ezek, tehát a tüskefehérje által indul el ez a folyamat, és az agyra van olyan hatással, hogy az érzelmeket kiöli belőlünk. You know, I added at the end of my newsletter, A végén hozzátettem a hírlevelemben egy olyan infobusztot, amit létrehoztam egy pár hónappal ezelőtt, a kuti infobuszt, ugye? Összetevők, azok az összetevők vannak benne, amelyeket tudósoktól és orvosoktól mindenhonnan a világból gyűjtöttem össze, hogy mit találtak ők hatásosnak és hatékonynak, hogy visszafordítsák a tüskefehérje és a grafén-oxid általi káros hatásokat. És hogyha ez még nem lenne elég rossz, itt egy másik, ezek a kutatók arra jöttek rá, ami valami brutális. Láttok ezt korábban is, de a részletes kutatások azt mutatják, hogy mi van az oltás anyagai között. Paraziták. Kicsi, apró lények, amelyek eljutnak, tehát amelyek mikroszkóp alatt láthatóak csak. Ezek a apró lények fura dolgokat okoznak. Nem működik az immunrendszer, rákosok lesznek az emberek, szívbetegséget kapnak, sztrókot kapnak. És van egy kapcsolat, ezek a pici paraziták és a rák között. Erről az jut eszembe, hogy a pár héttel ezelőtt, amikor megosztottam veletek kutatást egy orvosok csoportjától, akik használtak egy gyógyszert, Spence a neve. Ezt próbálom most, egy pár hete. Azt mondhatom, hogy meg akartam látni, hogy érzek egyáltalán valamit, látok-e eredményt? Igen, van eredmény. Mindannyiunkban vannak rákos sejtek, ezt tudjátok. Ez a fenbendazol, tehát azt mondták a kutatók, hogy nézzük, hogy a parazitákat rakunk bele az oltásba, az bejut az emberekbe, és akkor meggyorsítja a rákos folyamatok beindulását. Parazita protokoll létezik. Ez a fenbendazol úgy tűnik, hogy nagyon hatékony ez irányban, mert a parazita protokoll próbáltam már korábban, de ez a fenbendazol úgy tűnik, ez egy igazi, nagyon hatékony szer. Néztem egy programot, egy vagy két héttel ezelőtt, emberekről, akik különböző típusú rákkal küzdöttek, és fenbendazót kaptak. Mi volt közös bennük? Tehát egész jól el voltak, mindaddig, amíg meg nem kapták az oltást.
És az volt az eredmény, hogy ez a fenbendazolt nagyon jó hatással működött mindenkinél. Nincsen toxicitás, negatív mellékhatás, tehát biztonságosnak tűnik. Ezért próbálom én is. Tehát a parazitákra nagyon jó hatással van. Tehát ezek bennünk léteznek a mi szervezetünkben. És nagyon károsak. Tehát nagyon nagy összefüggés mutatható ki ezen a téren a rákkal. Tehát ott vannak az oltásban ezek a kicsi paraziták. És felmerül a kérdés, hogy miért rakják azt oda bele. Ezek a rossz fiúk tudják, miért csinálják ezt. Aztán nemzetközi bűnügy, tehát ez egy összeszervezett dolog. Dr. Rainer Fulmich, ő a vezetője ennek a orvosi kutatói ügyvédekből álló csoportnak. Van egy videó is, megvan, mindjárt megkeresem. Where is it here? Okay, let me scroll down to the bottom here and I'll find it. Lemegyek itt a levél aljára, és ott megtalálom. Okay, I have at the bottom of my newsletter, I have something, a little link. It says van egy kicsike link. Immunologikai mechanizmus az mRNA-s oltás káros hatásáról. Itt, hogyha rákattintasz arra a linkre, akkor ott van dr. Rainer Fulmich, erről beszél. Bemutat egy másik orvost is. Bagdi, dr. Bagdi. Nagyon jó szakember. Elmagyarázza a mechanizmusát részletesen, hogy is működik ez. Hogyha visszamegyünk, a hatalmas cikkhez, amit a levélben küldtem, az agy, a toxikus agygyógyítása. Remélem, hogy megértitek, hogy amikor az agy autofágiája megy végbe, tehát amikor megsérülnek ott a sejtek, a szervezetnek van egy olyan mechanizmusa, autofágia, ami azonosítja ezeket a nem tökéletes sejteket, és elpusztítja, és elvezeti a szervezetből. A neuroplaszticitásról is volt már szó, amikor saját magát újítja meg az agy.
Okay. So what we want to do is try to get our body Próbáljuk a moving more towards szervezetünket what's called afelé brain autophagy, to repair itself. mozdítani, And hogy, this is hogy saját natural magát in anything tudja that we do, megjavítani. but it also has Minden, amit application teszünk, in the recent fontos, attack we have had on humanity in the last few és ez years összefüggésben with van the things that azzal we've a been támadással, exposed to amit az via elmúlt the néhány jab évben and other things. elszenvedtünk. Például az And what oltások causes által. autophagy? Mi The body hozza through létre az inherent brain autofágiát, damage, if you will, hogy regenerate, az agy a degeneration, sérüléseit is rendbe getting tudja hozni. restorative sleep. Például Learn az how to, alvás. and we can have that subject down the road in terms Ott of van the best way egy to olyan get restorative téma, sleep. Okay. amikor az ilyen And there's megújító a lot of, alvásról we beszélünk. have some formulas can do that as Van well. egy ilyen formulánk is. I've discovered Arra that we jöttem are rá, all under hogy stress. We live in mindannyian a world stressz that we're alatt under élünk, stress. Whether we know it or stresszes not, helyzetekben some of the vagyunk. stress we've inherited Vannak by olyan nature stresszfaktorok is, through our amelyeket DNA. örököltünk And a so DNS-einken those are keresztül. things through Dr. Cook's program, sir, through hypnotherapy. Erről szól, that we erre can van clear. Dr. Cook érzelmi Okay, blokkoldó get into programja. ketosis. Now, that's not Aztán an itt van easy a thing to do, but ketózis. the closer Hogyan you move kerülhetünk towards that, ketózisba? Ez which nem is egy könnyű really téma, lower carbs and alacsony szénhidrát, a little bit tartalmú higher ételek, protein and fat and stuff. magas Less of the zsír és simple fehérje, carbs, okay, the sugars and stuff. tartalmú étrend. Doing fast regularly, Rendszeresen consuming a nutrient-dense böjtölés food, and is benne van ebben. consuming nutrient-dense foods are effective A tápanyagok because that's what our body felhasználása, needs. It amire a harvests szervezetnek the szüksége van, information ez is from nagyon the fontos, food azokból that az goes to our ételekből, biofield. That amelyek information, not the frequency, it most itt harvests nem az the information információs, hanem a that goes valós to our field, the módon, balance amikor cells, whether it táplálkozom. be herbs, Mik essential ezek? oils, foods, whatever. Gyógynövények, illóolajak, Exercise. We need to move our olajak. body. Aztán a fizikai mozgás, mozognunk kell, el kell, hogy távolítsuk a salakanyagokat. A hőtermelés is fontos, ami megöli a mikrobákat, és hozzájárul az autofágiához, de a hidegterápia is. Tehát meleg zuhany, hideg zuhany, váltakozó. A vörös fény terápia, ez is hozzájárul az autofágia sikerességéhez. Hiperbárikus terápia. A fitokémiai anyagok, amik az ételekben találhatók, és éppen kiegészítőkben, ezeknek is az információját, energiáját használjuk fel. Van egy csokor ezekből. A könyvtárunkban ott van egy csomó összetevő, gyulladás csökkentő ételek, a fűvel etetett marha, szerves zöldségek, avokádó, bogyós gyümölcsök, zöld tea, és a nem keményítő tartalmú zöldségek, például a káposzta, a kurkuma, a csontleves, almaecet, gyömbér. A legnagyobb része ezeknek ott van a könyvtárunkban. Extra szűz olívaolaj, fermentált zöldségek, kókuszolaj, bazsalikon, oregano, kakukkfű, rozmarin, gyógynövények, illóolajok, nagyon hatékonyak az autofágiában. Fokhagyma, vöröshagyma, szintén nagyon hatékonyak. A zsáját is mondta.
ezek a dolgok, amit tehetünk, hogy segítsük ezt az autofágia folyamatát. Tehát alkottam egy infobusztot ezekből az összetevőkből. Hogy alkothatunk magunknak. Itt van az a kutatás a legfontosabb gyógynövényekből, aztán ott van a quercetin, az vöröshagymából van, áfonyából, bodzából, mind ott van a könyvtárunkban, gyömbér szintén, kurkuma, a resveratrol is. Resveratrol található a szőlőben és az áfonyában, a kék áfonyában. Mit tehetünk még ebbe? Az infobuszban zöld teát, étcsokit, EGCG szintén. A bergamot illóolaja. Karnoszik olaj. Karnoszik sav. Ez nem tudom mi. Oregánóban, zsájában, rozmarinban található. Tehát egy infobusztot hozok létre, mindezekből az összetevőkből, amikről most beszéltünk. Vasárnap kiküldöm ezt az új infobusztot, ami segíti az autofágiát a szervezetben, hogy a toxikus agyat tudja segíteni, támogatni. Tehát vasárnap kijön ez az új infobusz. Amit tettem eddig az elmúlt néhány napban és a múlt héten, egy másik infobusztot hoztam létre, amiről még nem beszéltem, mert meg akartam bizonyosodni, hogy működik. Én már használom, próbálom megtalálni. Okay. Well, anyways, I'll tell you what it is. It's a respiratory infoboost. Ez egy légzéssel kapcsolatos infoboost. Sok ember van, itt Utahban legalábbis, akik ilyen tüdő problémákkal, légzés problémákkal küzdődnek. Amivel találkoztam, azok az orvosok azt mondják, hogy tehát ugyanaz a kinézete, vagy a tünetei, mint a tüdőgyulladásnak, és ezt is az oltással hozzák összefüggésbe. Olyan összetevők vannak benne, amelyek segítenek ebben a légzés problémában. Mit is csinálok most? Futtatom ezt az infobusztot. Nem sok, 7-8 összetevőből áll. Egy-kettőt fizikailag is használok belőlük. Gyerekek nagyon-nagyon jól működnek. Tehát vasárnap, amikor kiküldöm a levelemet, erről a légzés könnyítő infobusztról, valamint az autofágiát segítő infobusztról figyeljétek. Úgy tűnik, lejárt az időnk, akkor visszaadom a szót Kásának. Köszönöm, hogy itt voltatok. A konklúzió az, hogy mindannyian szeretnénk jövő héten is találkozni veled. Igyekszem sok embert elérni, mindannyian megbeszéljük, és kitaláljuk, hogy hogyan csináljuk a prezentációnkat havonta egyszer, hogy visszajelzést tudjunk adni a tagjainktól különböző dolgokról. Hogy legyen ez élő visszacsatolás. Jó, hívjál, és akkor megbeszéljük. Okay, cool. Good. Rendben. Hey guys.
Nagyon jó volt itt ma veletek. Remélem, ezek a találkozások segítenek nektek. Remélem, látjátok az értékét, és annak az eszköznek az értékét, ami van a kezünkben. Ami senki másnak nincs a kezében, nincsen versenytársa. Az egész világ használhatja. Meg kell, hogy osszuk ezt másokkal, hogy segítsünk a szeretteinknek és másoknak. Legyen csodálatos hetetek. Találkozunk jövő héten. Recording stopped.